18-19. században az ipar forradalma és a gazdaság átalakulása hatással volt az érintett országok társadalmi viszonyaira is. A mezőgazdaság fejlődése bőséges és változatos élelmiszerellátást biztosított, az emberek életminősége javult, a halálozások száma csökkent. A javulást leginkább az orvostudomány és a vegyipar felfedezései segítették elő. 1798-ban Edward Jenner, angol sebész, az emberiség történetének egyik legpusztítóbb ragályos kórokozója, a himlő ellen alkalmazott először sikeresen védőoltást. A gyermekágyiláz sokáig volt az egyik fő oka a kórházban szülő nők magas halálozási arányának. A Bécsi Közkórház szülészeti klinikáján dolgozó Semmelweis Ignác viszont rájött, hogy a betegség összefüggésbe hozható a kezelőorvosokkal, akik addig kézfertőtlenítés nélkül egymás után vizsgálták a különféle eseteket. Louis Pasteur, francia mikrobiológus és kémikus, a halálos veszettség elleni védőoltást fejlesztette ki, és őt tekintjük a mikrobiológia, az immunológia és a járványtan megalapítójának is. Hírnevét leginkább a baktériumok kórokozó hatásáról szóló elmélet kidolgozásának köszönheti, és az immunológia területén végzett kísérleteivel lehetőséget teremtett a fertőződések megelőzésére, a betegségek kezelésére és a járványok kitörésének megakadályozására. A korszakban általánosságban is sokat fejlődött a személyi higiénia, már a 18. század második felében megkétszereződött a szappantermelés, és az olcsó, könnyen kezelhető pamutszövetek elterjedése is sokat javított a helyzeten. A vegyipar a vezetékes ivóvízhálózat tisztításával, a fertőtlenítőszerek kifejlesztésével számos betegséget szorított vissza. A nagyvárosokban a század végére fokozatosan megoldották a szemétszállítást, kiépítették a szennyvízcsatornákat, és rendszeresen takarították az utcákat. Az élelmiszerellátás bősége és a betegségek visszaszorítása miatt a népességszám nagyon gyorsan nőtt, és például Angliában a születéskor várható átlagos élettartam 27 évről 42 évre emelkedett. A 19. században a 11 millió lakosú Nagy-Britanniában a népesség növekedés több mint háromszoros, a 28 millió fős Franciaországban másfélszeres volt. A növekedés mellett a népesség mozgása, vagyis a migráció volt a legjellemzőbb vonása az ipari forradalom demográfiai változásainak. Az egyik legalapvetőbb mozgási irány az országon belüli átköltözés volt, és vidékről a munkát biztosító gyártelepekhez, az ipari nagyvárosokba irányult. Az urbanizáció, vagyis a városiasodás folyamata felgyorsult, és az ipari termelés következtében a nagyobb települések képe teljesen átalakult. Nem épült már városfal, ha volt, azt lebontották, vagy beépítették. Funkció szerint városnegyedek jöttek létre. A sűrű füstöt eregető gyárakat a városok szélén építették fel, közvetlenül mellettük a munkások lakónegyedei terültek el. A jómódúak belvárosi vagy zöldövezeti villáihoz képest ezek a városrészek kezdetben borzasztó képet mutattak, és ez az itt élők tömeges nyomorgásával járt együtt. A városba frissen érkezetteket lakáshiány és méltatlan körülmények fogadták, a nehéz körülmények és a nélkülözés miatt pedig elterjedt volt az alkoholizmus és a megélhetési bűnözés. Ezek a sajnálatos körülmények, a nyomasztó új környezet, a nagyvárosi ember kialakuló magányossága számos 19. századi irodalmi mű alapjául szolgált. A növekvő népesség másik lehetséges mozgási iránya az önkéntes vagy erőszakolt kivándorlás volt Észak-Amerikába. Az emigrálók a tengeren túl jobb megélhetési lehetőséget, az aranylázak idején gyors meggazdagodást kerestek, esetleg vallási vagy politikai okokból menekültek oda. A természetes népességnövekedés mellett ez a bevándorlás volt az oka, hogy az Egyesült Államok és Kanada lakossága a 19. század folyamán megtízszereződött, majdnem elérte a 90 millió főt. Az ipari forradalom első két szakasza új társadalmi osztályok születését eredményezte, és megváltoztatta az egyének addig megszokott helyét a társadalomban. Egy osztályba azonos gazdasági helyzetű és hasonló életkörülmények között élő emberek tartoztak, akiket közös érdek mozgat és közös kulturális vonások jellemeznek. Egy korábban is létező társadalmi réteg volt a földbirtokosoké, akik megőrizték még társadalmi presztízsüket és politikai hatalmukat, de vezető szerepük egyre csökkent. A helyüket egy új társadalmi osztály a polgároké kezdte átvenni, akiknek felső rétegét azok a tőkés vállalkozók jelentették, akik az ipari forradalom gazdasági lehetőségeit felismerve befektettek,
és a hasznot visszaforgatva egyre gazdagabbakká váltak. Kialakult a polgári középosztály is, ahová kisvállalkozók, köztisztviselők, szakképzett munkások és értelmiségiek tartoztak, és akiknek az önálló értékrendje és életformája egyre inkább általánosan követendő mintául szolgált. Egy másik, korábban is létező csoport a parasztság volt, amely továbbra is a mezőgazdaságban dolgozott, de a technikai és technológiai fejlődésnek köszönhetően kevesen is hatékonyan látták el a feladatukat, így a számuk drasztikusan csökkent. A vidéken élő parasztság a munkalehetőség miatt folyamatosan a városokba áramlott, ahol bérmunkásként helyezkedett el a gyárakban. Kialakult egy új társadalmi csoport, a munkásság, aminek tagjait proletároknak hívták. A lendületesen fejlődő bányászat, a gépgyártás és a textilipar egyre nagyobb városi munkás koncentrációt eredményezett. A gyárakban gyakran több ezer ember munkáját hangolták össze, és ahol lehetett, és mert olcsóbb volt, női vagy gyermekmunkát alkalmaztak. A mindennapi kétkezi munkások helyzete hasonlított abban, hogy a munka folyamatosan intenzív, egysíkú és nagyon hosszú volt. A munkaidő általában napi 12-14 órát tett ki, a bérek alacsonyak voltak, a munkakörülmények pedig alig elviselhetők. Mivel a munkák többsége nem igényelt szakértelmet, a munkát igénylők száma pedig nagy volt, az alacsony bérek és a rossz munkakörülmények miatt elégedetlenkedőket könnyen lehetett pótolni a gyárkapunál várakozó munkanélküliek közül bárkivel. A kiszolgáltatottság érzését növelte, hogy baleset és betegbiztosítás, illetve munkanélküli segély nem létezett. A liberalizmus eszméjét követve a kormányok nem avatkoztak a gazdaság ügyeibe, az emberek úgy érezhették, magukra maradtak. A kiszolgáltatott helyzetében a munkásság már igen korán kifejezte ellenállását a kapitalista rendszerrel szemben. Az első tiltakozó akciók persze még szervezetlenek és alkalmik voltak. Tipikus ilyen esetek voltak a géprombolások, amelyek arra a közvetlen munkás tapasztalatra vezethetők vissza, hogy a gépek elveszik az emberektől a munkát és a megélhetést. A munkások képviselői azonban hamarosan rájöttek a szervezettség előnyeire, és létrejöttek az első önsegélyező egyletek, majd ebből kialakultak a szakszervezetek. A szakszervezetek leghatékonyabb eszközévé a közös és egységes munkabeszüntetés, a sztrájk vált. Ennek alkalmazásával, vagyis a termelés szüneteltetésével lehetett a tulajdonost a bérek emelésére, vagy a munkakörülmények javítására rákényszeríteni. A 19. század első felében a szakszervezetek még nem tudtak tartósan fennmaradni, ráadásul az államhatalom gyanakodva tekintett a működésükre, gyakran erőszakkal törve le a megmozdulásaikat. Legelőször a brit törvények engedélyezték a szakszervezetek működését, és politikai célú szervezetet is az angol munkások hoztak létre az 1830-as években. A chartista mozgalom már a politikai jogok országos méretű kiszélesítését követelte. A céljai között szerepelt például az általános választójog és a titkos szavazás bevezetése. A törvényhozásba a választott képviselők számára fizetést kértek, hogy a szegényebbek is elvállalhassák a feladatot. Bár a kívánságaikat több millió támogató aláírás összegyűjtésével erősítették meg, az angol parlament elutasította azokat. A helyzet mérséklésére inkább munkásvédő törvényeket fogadtak el, amik némileg javítottak a bányákban és a gyárakban dolgozók helyzetén. A felvilágosodás gondolkodói még abban a naív hitben éltek, hogy a régi korlátok lebontása és a szabadság biztosítása elég egy igazságosan működő társadalom létrejöttéhez. De a gazdaság liberalizálása és az ipari forradalom a társadalmi viszonyokat csak átalakította. Az egyenlőtlenségeket korán sem szüntette meg, sőt. Ennek a felismerésnek az eredményeként jelent meg a szocializmus eszméje, amelynek célja az igazságos társadalom és a közösségen belüli valódi egyenlőség megteremtése voltak. A szocializmus a korszak egyik nagy eszmeáramlata lett, amely a 19. század második felében a munkáspártok megalakulásával a politika színterén is megjelent. A politikai célú európai munkásmozgalmaknak két nagy irányzata volt. A kapitalizmus rendszerét elfogadó és az békés reformokkal megváltoztatni akaró szociáldemokrácia, és a munkásság forradalmi irányzata, amely nézete szerint a szükséges változásokat csak egy erőszakos hatalomátvételt követően tudja elérni. Az 1880-as években Európa szerte megélénkülő munkásmozgalom hatására a katolikus papság és értelmiség körében is megnőtt az érdeklődés a szociális kérdések iránt.
13. Leó pápa 1891-ben megjelent Rerum Novarum című körlevele is a munkások helyzetével foglalkozik. A pápa a keresztény szocializmus lényegét a társadalmi osztályok szembenállása helyett az egyház, az állam és a munkásság együttműködésében látja. Nézete szerint egymás helyzetének megértésével a kizsákmányolás megszüntethető, és a munkásság jogainak biztosítása is békésen elérhető. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségihez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!